Üdvözlöm a Karcag Televízió minden kedves nézőjét! Mai vendégünk Sági István, a Karcagi Tankerületi Központ vezetője. Üdvözlöm, és köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm a meghívást, és én is szeretettel köszöntöm a Karcagi Televízió nézőit. Elindult a 2023-24-es tanév. Milyen átszervezések előzték meg a tanévkezdetet? Először, ha megengedi, kitérnék a karcagi átszervezésekre. Egy korábbi bírósági döntésnek köszönhetően, amit természetesen ennek a bírósági döntésnek voltak előzményei, és fontos hangsúlyozni, hogy nem Karcag település önkormányzatához, illetve a tankerülethez kötődik ez a történet. Ennek következtében az aranysulit bezárásra ítélték, felmenő rendszerben kimondta a bírósági ítélet, hogy felmenő rendszerben egy deszegregációs terv alapján ezt az intézményt meg kell szüntetni. Az idei tanévben eljutottunk odáig, hogy már csak 5-től 8. évfolyamig 40 tanulót érintett ez az átszervezés, és ebben az évben ez megtörtént. Ez a 40 gyermek a Kiskulcsosi Tagintézményünkben és a Kovács Mihály Általános Iskolába került elhelyezésre, mely történetet természetesen folyamatos egyeztetések előztek meg. Egyeztettünk az érintett szülőkkel, egyeztettünk kisebbségi önkormányzattal, és ezen átszervezési javaslatot, amit megtörtént erre a tanévre vonatkozóan, ezt az önkormányzatnak a bizottsága, illetve a testülete is véleményezte. Amin ott voltam a bizottság ülésen, egyhangulag mindenki támogatta, elfogadta ezt a javaslatot. Értelemszerűen, mivel bírósági döntésről van szó, igen, tehát sok opciónk nem lehetett. Viszont ennek az átszervezésnek a keretében már korábban is gondoltunk arra, hogy szeretnénk tiszta profilú iskolákat létrehozni. Ez mit jelent pontosan? A tiszta profilú iskola azt jelenti, hogy eddig a Kovács Mihály Általános Iskolában a művészeti iskola is benne volt, és ezért most külön művészeti iskolát hoztunk létre, és külön általános iskolát, ahogy említettem, funkciójában egyébként megmaradtak. Itt fontos hangsúlyozni, hogy itt az elsődleges cél az, hogy tehát a szakmai munka, pályázati lehetőségek, illetve a tiszta profil miatt az intézmények vezetői is még magasabb színvonalon, a korábbihoz képest is tudják majd ellátni a feladataikat. Tehát az átszervezés miatt tehát gyakorlatilag egy intézményünk megszűnt, viszont a másik intézményből pedig kettő lett, tehát az intézmények száma Karcagon nem változott. Azokat a feladatokat, amit eddig a művészeti iskola ellátott a Kovács Mihály Általános Iskolában, ugyanúgy ellátja, tehát a gyerekek nem sérülnek, és az fontos tudni, hogy a művészeti iskola nem csak az állami általános iskolák gyerekeinek végez el feladatot, hanem Karcag területén, illetve Karcag környékén is, akik igénybe veszik ezt a szolgáltatást, akár más fenntartók, tanulói, ők szintén a körünkben folytathatják ezeket a tanulmányokat. Ha megengedi, még azt is szeretném hangsúlyozni, hogy tehát ennek az átszervezésnek köszönhetően igyekeztünk, ahol lehetőségünk volt, a gyerekeknek minél több szempontját, szülőknek, illetve a pedagógus kollégáknak is minél több szempontját, érdekét figyelembe venni. Az egyik ilyen, hogy most az idei tanévben még az aranysuliból átjövő 8-os gyerekek együtt maradhattak egy osztályba, és az osztályfőnökükkel együtt, tehát hogy ezt az évet tényleg úgy tudják majd elbúcsúztatni, hogy ez a közösség, bár egy másik helyen, de együtt tudott maradni. A kollégáinknak is, mindenkinek felajánlottuk, hogy tehát a megszűnt, de utána szétváló intézményben is, hogyha velünk szeretnének dolgozni, akkor van helyük. De egyetlen egy kollégát nem küldtünk el, ez igaz technikai dolgozókra, igaz pedagógusokra, és a többség ezt vállalta. Ha szabad kitérni, akkor kitérnék, volt még hasonlóan részben deszegregáció, részben pedig a felső tagozatos tanulók alacsony létszáma miatt még kettő településen volt ilyen jellegű átszervezés, illetve változás. Az egyik ilyen Mezőtúron is két részből állt a történet, ott is egy összevont iskolánk volt, ahol a művészeti iskola és az általános iskolai feladatok egybe voltak, ott is lett egy tiszta profilú művészeti iskola, valamint egy általános iskola. Ezen kívül ott is már volt egy olyan feladatellátási helyünk, tehát Mezőtúron több feladatellátási helyen, 5 feladatellátási helyen tanultak a tanulók, és az egyik feladatellátási helyen
úgy alakult a korábban a helyzet, hogy ott zömében roma tanulók, hátrányos helyzetű tanulók voltak nagyobb létszámban, de az alacsony jelentkezés miatt és a deszegregáció miatt ott is felmenő rendszerben eljutottunk már odáig, hogy már csak 7. és 8. évfolyam volt az adott feladatellátási helyen, viszont ez a 7.-8. évfolyam elfért a székhelyen. Tehát itt is bizonyos médiákban úgy szerepel, hogy bezártunk meg egyebek, nem, hanem a létszám meg egyebek nem tette indokoltá, és másik feltállítási helyen, de ugyanúgy az osztályok együtt maradva tanulnak tovább. És az utolsó ilyen átszervezésünk, ez pedig a Fegyvernek iskolához tartozik az Örményesi iskola tagintézményként, és itt felső tagozaton olyan alacsony tanuló, tehát 40 alatti tanuló létszám volt összesen a 4 évfolyamon. Nagyon kevés pedagógus jelentkezett, mivel az iskolának az alacsony létszáma miatt, illetve a közlekedése, tehát olyan zsáktelepülésen van az intézmény, hogy nehezen vállaltak itt munkát. És volt olyan évfolyam, mondjuk 5. évfolyamon 5 tanuló volt. A jogszabály pedig azt mondja ki jelen esetben, hogy 14 fő alatt nem lehet osztályt indítani, és ha most ezt összenézem azzal, hogy ez a létszám rendkívül alacsony, a pedagógusok jelentkezése is az intézményhez azért foghíjas volt, ezért a jogszabály miatt kellett ezt a felső tagozatot. Első körben mi azt szerettük volna, hogyha a székhelyi intézményre járnak be a gyerekek, de a szülőket korrekt tájékoztatás után a szülők döntöttek, és a többsége egy kétpó intézményt választott, ahova a közlekedésüket könnyebben tudták megszervezni. Természetesen mindegyik esetben itt is vállalta volna a tankerület a buszon járó többletköltséget, a busszal járó többletköltséget, a felügyeletét a gyermekeknek, tehát azokat a foglalkozásokat magasabb szinten tudták volna egyébként a székhelyi intézményben, ami fel is volt újítva a korábbi években, ellátni. Tehát ezek így pontosak, sokan ezért minket támadnak, hogy most mi bezárunk, de azzal mi, hogy most kevés gyermek van, és vannak jogszabályok, és ezeket betartjuk. Ezzel mi nem a gyerekek, meg nem az intézmény ellenségei vagyunk, hanem azt szeretnénk, hogyha ahova járnak, és ahol a törvényi feltételek adottak, ott a megfelelő színvonalú, sőt, magas színvonalú oktatásban legyen részük. Érintettük már, de beszéljünk a pedagógus ellátottságról is a továbbiakban, illetőleg az osztályi folyamlétszámokról. A pedagógus ellátottságunk, tehát a karszegi tankereti központnak tankereti szinten egy 950 és 1000 fő közötti alkalmazottja van benne a pedagógusokkal. Általában a nyári szünetben egy ilyen 5 és 10% közötti mozgás szokott lenne a nyáron. Ez az idén is hasonlóképpen történt, tehát az átlagtól nagyobb mozgás nem volt. Természetesen ott, ahol egy-egy órába vagy kisebb létszámú, vagy kisebb óraszámú tantárgyaknál azért folyamatosan keressük, meg követjük a pedagógusok mozgását, de én azt gondolom, hogy itt Karcagon azzal, hogy az intézmények, tehát az egyik intézmény megszűnt, és onnan szakos kollégák is jöttek át az új intézményhez. A korábbi évekhez képest én azt mondanám, hogy jobb a helyzet, nem mondom, hogy nincsenek, nem várunk még azért egy-két pedagógust, de azokon a helyeken, ahol éppen kevesebb pedagógus van, ott igyekszünk óradói, megbízási szerződésekkel, azon nyugdíjasoknak a foglalkoztatásával, akik szeretnének vállalni munkát. Fontos hangsúlyozni, hogy a nyugdíjasoknál a jogszabály lehetőséget ad arra, hogy a nyugdíját is meg tudja kapni, és a bérét is meg tudja kapni. Tehát ha erejük, egészségük van, és bízunk benne, hogy van, és szeretik is a szakmájukat, és jönnek hozzánk, szívesen látjuk őket. És ezen kívül pedig azt lehet elmondani, hogy azokkal a lehetőségekkel ezután is élni fogunk, tehát minden egyes tanévben, menet közben is, akár a pedagógusok saját családi helyzete, élethelyzete, vagy a férje éppen másik településen dolgozik, stb. Tehát ezek befolyásolják a pedagógusok mozgását, igyekszünk ezzel élni.
Viszont ha itt kitérnék arra, hogy az új pedagógusok életpályaszabályozó törvényben van arra lehetőség, hogy a pedagógusok nem csak egy adott intézményben, hanem bizonyos feltételekkel, bizonyos körzetben munkát tudjanak vállalni. És itt ezt erre azért értem ki, mert elterjedt az, hogy na majd a tankerület, meg a kormány, meg egyebek így, meg úgy vezényelni fogja, meg nagy távolság, meg stb. Azt szeretném hangsúlyozni, hogy a karcagi tankerületi központ ilyenre nem készül. Természetesen, hogyha vannak olyan pedagógusok, akik szeretnének esetleg többet vagy másik intézményben is a szakjuknak megfelelően dolgozni, akkor ezt a lehetőséget biztosítjuk. De olyan, hogy mi most direkte kivezényeljünk valakit, átküldjünk egy másik helyre, ő pedig nem szeretne, ezt mi teljesen humánusan fogjuk kezelni, és ebből nekünk szerintem a pedagógusokkal konfliktusunk nem lesz. Rendkívül sok felújítás, beruházás történt az elmúlt időszakban, a tankerületi iskolákban beszélünk erről is. Korábban a 413-as, 412-es pályázatokban 13 intézményünk, 13 feltállátási hely újult meg, és az idei évben pedig arról tudok beszámolni, hogy 7 feltállátási helyen 6 intézményben 300 millió forint értékben történik az elektronikus hálózatnak a felújítása, ami azt jelenti, hogy attól függően, mert egy intézményre 50, bruttó 50 millió forint maximum pályázati korlát volt, hogy ebben mi fért bele, ebbe a vezetékek cseréje, dugaljak, kapcsolók, lámpatestek cseréje, új betáplálási pontok, és értelemszerűen az ezzel járó egyéb járulékos költségek, ez történt meg. Ezt a pályázatot a karcagi tankerületi központ területén két vállalkozás nyerte el a 7 intézményben. Itt is fontos hangsúlyozni, hogy Európai Uniós nyílt beszerzéssel elektronikus felületeken, amit bárki láthatott, bárki pályázhatott. 6-7 pályázó országosan megjelent ezen a pályázaton, ez egy hosszú folyamat volt, és ezen pályázat megvalósítása még most zajlik. 9.30-ig kell ezt nekünk lezárni, de már olyan állapotban vannak ezen intézmények, hogy az oktatást ez nem befolyásolja, tehát a gyermekek biztonsággal tudnak ezen intézményekben tanulni. Most azok zajlanak, hogy tehát az áramszolgáltatóknak is megvan az a folyamata, hogy most egy légkábelről, egy főkábel mennyi idő alatt állnak át, tehát ilyen apróságok, ezeket most szépen, illetve átnézzük, működés közbeni garanciális problémák értelemszerűen működnek, és azokat jelzik a kollégák, és folyamatosan a nyertes vállalkozók ezt helyre teszik. Ez a karcagi tankerületi központ pályázatja és projektje volt, de emellett a Klebersberg központ pedig okostanterem gyanánt 6 településünkön, ha megengedi egy kicsit puskázat, Berekfürdő, Kunmadaras, Tomajmonostora, Kunhegyes, Tiszaszent Imre, illetve Túrkever, tehát ezeken a településeken kialakít egy olyan tantermet, amit digitálisan alkalmassá tesz bármilyen tárgynak az oktatására, amihez digitális eszközök kellenek, tehát ez nem csak egy adott tárgynak, ez nem csak egy informatika terem lesz, és itt ehhez minden eszköz adott, és a termek teljesen megújulnak a padozattól, az elektronikától, a felszereléstől, bútorzattól kezdve, és ha még visszatérhetnék az előző, az elektromos felújításhoz, itt Karcagon a Kárdas György egy még karcagi tagintézményét a Kisújszállási út 45 alatt, és a Kisújszállási út 112-be a Kiskulcsosi intézményünket érinti ez a fejlesztés. Mik a tervek a jövőre nézve, akár pedagógusok, akár egyéb tekintetben? Szeretnénk a jó kapcsolatunkat folyamatosan fenntartani önkormányzatokkal, és mivel a tankerületnek az intézményei, sok intézményünk kis településen van, adott esetben a közlekedés is nehezebb, a pedagógusoknak a bejárása, utazása adott esetben más településről lehet problémás,
ezért az önkormányzatokkal szeretnénk egyeztetni, hogy adott esetben férőhelyeket a pedagógusoknak tud-e biztosítani. Mi saját magunkról, magunktól a maximális munkába járási támogatást adjuk, tehát itt 16 és 30 forint között lehet kilométerenként, a Karcagi Tankerti Központ itt a 30 forintot biztosítja a kollégáknak, illetve szeretnénk, tehát a tervek között szerepel, hogy most már van egy pályázati kiírás, ahol ha a szerencsénk és lehetőségünk van, akkor 1 milliárd és 1,3 milliárd közötti infrastruktúrális fejlesztésre szeretnénk pályázni, és itt, hogyha a pályázati kiírás lehetővé teszi, Karcagot érintve a Kiskulcsosi Tagintézményt szeretnénk megújítani. Én megköszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, és stúdiónk vendége volt, és beszámolt ezekről a hasznos információkról. Én köszönöm a lehetőséget, és köszönöm a tévénézőknek is, hogy meghallgattak minket. Kedves nézőink, köszönjük a figyelmet, tartsanak velünk legközelebb is. Viszontlátásra!